Sziasztok, drágáim! Sok szeretettel üdvözöllek benneteket itt a csatornánkon. Hoztam nektek egy újabb videót, amiben egy nagyon gyors sütit fogok elkészíteni. Hát ez olyan süti lesz, amit még nem próbáltam és nem is csináltam. Kipróbáljuk és leteszteljük egyúttal, hogy milyen is ez, és megmutatom nektek, hogy hogy sikerül, és meg fogom nektek mondani, mi a véleményem róla, hogy jó vagy nem. Úgyhogy, ha van kedvetek, akkor gyertek velem és tartsatok velem ebbe a videóba. Na és hát itt van nekünk a fő szereplőnk. Ezt fogjuk kipróbálni, hogy milyen. A somlóit én mindig saját magamtól szoktam elkészíteni, viszont valamelyik nap voltam a boltba, vásároltam, hát biztosan van, aki vett már ilyet, én még ilyet soha nem vettem, és nem is próbáltam ki, hogy milyen. Ez egy gyors megoldás amúgy, ha édességre vágysz, viszont nem tudom, hogy mennyire válik is be, és mennyire finom. Azt írja itt nekünk a csomagban, süteménypor, krémpudingpor, happó sütőforma van. További hozzávalók tej, tojás és víz. Na, és ez 4 adaghoz való, de most nézzük akkor meg egy kicsit jobban, hogy mit ír nekünk hozzá. Igen, itt van, hogy 1 darab tojás és 25 ml víz kell hozzá, meg tej a csokolád és krémpudinghoz és a tejszínézű happorhoz. És akkor itt a leírás itt megmutatja nekünk, hogy hogyan kell elkészíteni. Úgyhogy először is akkor nézzük meg. Sütésidő 10-15 perc, légkeveréses sütés, alsó és felső előmelegítve. Akkor mindjárt gyorsan előmelegítem a sütőt, és megnézzük, hogy mi is van benne. Na, rá van írva, hogy csokolád és pudingpor. Oké. Van itt olyan, hogy habpor. Hát ez mi akar lenni? Szerintem ez a sütőforma, vagy valami ilyesmi. Aha. Majd ezt mindjárt megnézzük. És akkor ez meg a tészta, gondolom. Mit ír róla? Süteménypor, ez a süteménypor, igen. Na, ezek vannak a dobozban. És akkor azt írja, hogy a csokolád és pudinghoz, megmondom nektek, 400 ml hideg tej kell, a tejszínézű happorhoz meg 100 ml kell, illetve a tésztához 25 ml víz és 1 tojás. Na, szerintem kezdjük azzal, hogy ezt próbáljuk meg akkor először is összerakni. Viszont nem tudom, hogy ezt hogy kell. Na jó, itt leírásban itt van, hogy kell összerakni, de hát ez nekem nem szokott segíteni. Úgyhogy saját magamtól fogom először is megpróbálni. Ha nem sikerül, akkor meg majd nézzük az ábrákat. Gondolom ekkora mérete. És ezeket is beállítsuk. Ez itt ilyen szaggatott vonalas, úgyhogy ez befele fog szerintem. Valahogy így, igaz? Aha. Hát eléggé lassan megy ez nekem. Ezt ide kéne benyomni. Igen. Mondom, ez fogja itt a sarkát össze. De a másik oldalt meg nincs olyan. Na jó van, én nem tudom ezt összerakni. Konkrétan nem értek én ezeket a dolgokhoz. Lehet, hogy ezt így kell mind a 2-t benyomni. Hát még egyet is alig tudok benyomni, de nem hogy 2-t. Megpróbálj meg? Hát megpróbálhatod, de amúgy ezt a 2-t kéne oda berakni. Ez már tuti, csak én nem tudom berakni. Na. De még egy utolsó esélyt adok neki, ha nem sikerül, akkor jó, sikerült. És akkor így szétnyissuk, hogy ne jöjjön szét, gondolom így, és akkor ezt a többi oldalával is így kell megcsinálni, és akkor megkapjuk a téglalap alakú kis formákat. Na, akkor én ezt gyorsan összerakom, nem húzom vele az időt, és jövök vissza. Meg is vagyunk ezzel a kis dobozkával, ilyen kis dobozt kellett hajtogatni belőle, és hát nem írja itt a dobozom, hogy kellene bele valami vajat, vagy valamivel kikenni, gondolom nem fog ráragadni a papírra a tészta, majd meglássuk. Na, tehát így néz ki a dobozunk, ekkora a mérete, és akkor most hozom ide a tálat, meg hozok tojást, vizet, stb. És akkor berakjuk a sütit sülni, ezt a piskót. Tehát nem tudom milyen tészta állaga lesz, berakjuk sülni. Ide hoztam egy tálat, egy tojást, és akkor először is a port fogjuk belerakni.
Kíváncsi vagyok. Én is, hát nem így szoktam a somlóit csinálni, de kipróbáljuk. Ez egy ilyen teszt lesz. Krisztiánka közben bent erőszakosan játszik a FIFA-val, vagy nem Megmutassuk Krisztiánkát. Stefánnal játszanak. Csá, fiam! Te mit művelsz? És akkor ez 25 milli víz. Hát ennyit írt, hogy ennyit rakjunk hozzá. Akkor a tojit, jöhet egy egész toji bele. Egy tojás. És akkor ezt össze kell átállítólag keverni. Az a víz elég lesz meg. Hát, nem is volt sok ez a por, meg ebből nem tudom mikor kisülni. Most ez komoly, hogy ez így fog kinézni. Várjátok, már eléggé én kis tészta állata van. Az illata nem rossz amúgy. Jó alaposan el kell keverni. Reméljük nem fog kifolyni abból a papírtálcából. Csak nem. És látod, hogy pont elég volt neki annyi víz, meg annyi tojás, látod? Ezt nézzék. Ha többet rakunk bele, ez konkrétan folyós lenne. Ez meg ilyen jó kis sűrű állagú. Meddig kell ezt kavarni? Hát, hogyha jól összekevertük, akkor kész van. Meg kell annak is állni, mint a rendes izének? Nem. Ez egy ilyen tésztamoszta, csak így. Nem kell összeállni, hogy felemeled, az ott kell maradni. Nem, majd a habnak, meg a... Ja, habnak. Na, hát az a helyzet, hogy nem gyújtottam. Szia, Liza! Úgyhogy gyorsan megyek a sütőt bemelegítem, és akkor utána ezt meg átaplikáljuk ebben. Remélem nem fog ide kifolyni. Hát az elég kis lapusnak tűnik, de lehet, hogy majd feljön. Lehet van benne hozzáadott sütőpor, vagy nem tudom mi. Nem mutatom nektek, csak egy kicsit így eloszlatom. De még ehhez még van valami, nem? Hát ez egy piskóta lenne szerintem eredeti. Vagyis én piskótát szoktam sütni a somlóihoz. Valószínű, hogy ez is egy ilyen piskóta lesz, majd ezt fogjuk alapként ugye felhasználni. Na és akkor ezt be fogjuk rakni, hány percet ír? Hát egy 15 percre be fogjuk rakni sülni, aztán pedig majd lássuk a továbbiakat. Addig még ez sül, addig én szerintem megcsinálom ezt a happót, meg ezt a kakaós pudingot, ezt a csokis pudingot. Na, berakom sülni, és jövök mindjárt vissza. Amíg sül ez a süti tészta, addig meg ezt a csokis krémpudingot fogjuk elkészíteni. Beleraktam 4 deci tejet, és hozzászórjuk ezt a pudingot. Ó, de jó illata van. Ebben van cukor is, ott vannak benne a cukrok. Csak ez habberő segítségével. Azt írja, a tejet egy magasfalú keverőtálba öntjük, vagy hozzáadjuk a krémport, kézi habberővel 2 perc alatt csomómentesre keverjük. Figyeljetek! Ide hoztam a habberőt, úgyhogy lássuk is a feladatot, hogy mit mond nekünk ez. Na, bedugom, és jöhet a keverés. Na lássuk a meddig. Szerintem ettől nem kell azt várni, hogy olyan lesz, mint a tejszínhab, olyan kemény, egy kicsit ilyen hígabb, folyósabb állaga van, de nem annyira, úgyhogy szerintem ez így tök jó lesz. Nagyon jó. Ezeket lemosom. Nem rossz az íze. Ide hozok még egy tálat, és megcsináljuk a happót is. Most a 1 deci tejből ezt a habot megcsináljuk. Így elkészült a hab is, és akkor közben még én ezt a habot felvettem, ez így megdermett. Pedig nem raktam hűtőbe, sehova nem raktam, úgyhogy ez így megdermett. Ez meg ugye kisült ez a tészta, én már ki is sütöttem, jó hideg, meg egy kicsit nem tudom, kemény is. Most, ha minden igaz, akkor ennek ki kell ebből jönni.
Gyerekek, milyen ez hely? Próbáljuk a késsel az alját felszedni. Nincs pedig leégetve. Mondom én, hogy kemény, itt a betony. Most ez komoly. Most ezt komolyan mondjátok, hogy ez így nem akar feljönni? Hát de nem írt semmit, hogy tegyünk alá valamit. Kés segítségével lazítsuk fel a sütemény alját, azt írja. Sütés után a sütőformát tegyük egy süteményre, és hagyjuk hűlni a tésztát, megvan. Miután teljesen kiült, egy kés segítségével körbevágjuk a süteményt, majd tetszőlegét a dobogja vágjuk. Akkor vágjuk fel, azt úgy szeregessük le. Hát én már nem tudok semmit. Hogy ez nem akar feljönni. Na, ennyivel nem jól, lássátok, hát ez már ilyen mínusz nekem. Ez már nekem az ilyen nem jön be. Igazából jó, hogyha nem is olyan szépen jön fel, nem gázom úgy, mert a somlóinál nem egyforma kockáknak kell lenni. Van, aki tépkedik a piskótákkal. Na legalább most, hogy tegyük fel, ez nem úgy sikerül, hogy kell, akkor tudjátok, hogy nem érdemes ilyet venni. Már nem az igazi. Nem tudom, hogy fogunk felszedni még most se. Oh. Itt vannak a kis cafatok. Rendesen vágni kell, gyerekek, hát ez nem az igazi. Na jó, most bekapok egyet. Hát nem piskóta íze van amúgy. Annyira nem mondanám, hogy rossz. De nem is olyan, mint amit mi készítünk házilag, hát ez egy elég... 1 pont. Gáz, hát lássátok, hogy szedem fel, nem? Ez a nem mindegy, a házi, meg a bolti dolgok között. Lássátok itt is mennyi a különbség? Amikor házilag sütök egy piskótát, gyerekek. Ilyen, puha, finom. És akkor ez meg, nézd meg, vágod, mint a nem tudom mi lenne. Nem baj, most már még azért is megcsinálom. És azt mondom, kell beletenni a csokiba. Azt meg kell lenni, Krisztián, igen. Minden igaz, akkor rétegezve kéne csinálni. Hoppá! Külön tálcára? Dehogy, majd meglátod. Odáig el is kéne jutni. Jó, annyira nem akarom az alját felvágni, mert nehogy a papírt is belevágom, azt a végén még papírt teszünk. Na, lássátok, amúgy száraz egy kicsit, vagy én nem tudom. Pedig nincsen túlsütve, mert világos. Csak hát ez így ilyen. Na, elméletileg ez 4 adaghoz elegendő, úgyhogy hozok ide poharat, és akkor rétegezzük be. Na, formán ez a dobozon is hasonló pohár van, mint az én poharam. Úgyhogy csináljuk meg ilyenbe, és akkor most megfogom, és ide fogom majd hozzá rakni, hogy milyen a képen, és milyen a valóságban. Mert én pontos utasítást csinálok. Amúgy. Hát ilyen a kis pudingunk. Teszünk az aljára. Most egy adagot csinálok, mert utána megcsinálom a többit is, csak most így nektek, hogy ezt lássátok. Nem akarok kóstolgatni annyira amúgy igazából, mert diétán vagyok, és nem lenne jó. És akkor most jön hozzá egy kis pisi. És akkor még így rakunk rá pár cseppet ebből a kis csokiból. Egy gesztenyepürét kéne majd megcsinálni. Jó, de gesztenyepürébe is nincs semmi extra. Most a somlói azért
Mondjuk én ilyen rumos csoki öntetet szoktam csinálni neki, meg diót is szoktam hozzá használni, azt is sokféleképpen ki hogyan szereti. De most ezért is, amiért ez egy ilyen bolti, el fogom hozni a V.S. Anna Mari verziót, ahogyan én amúgy valójában szoktam csinálni. Úgy csak azért is, hogy na. Még a végén amúgy jól néz ki, vigyázzatok. Ez túró? Dehogy túró. Ez tejszínhab. És akkor ezt így kell rétegezni. Te olyan álmos vagy, meg ne egyél minket alvás közben. Kell a tetejére hab is. Aha. Az van? Milyen hab? Hát itt van, hát nem látod, hogy ezt teszem rá? Jó álmos vagy, gyerek. Erre jöhet egy kis csokoládé megint. Megcsapkodjuk. Megint ilyen tészta, mi? Talán megint csoki, fehér, megint csoki. És én ezt már nem is fogom tovább rétegezni, már csak a tetejére teszek egy kis tejszínt, és hello van. Nem tudom, nem olyan, mint a házi. Ízese szerintem. Hát hol? Tutira nem olyan. Meg sehogy nem olyan. A tésztán nagyon sok múlik. Azért egy ilyen, mint egy somlóinál, azért a piskótának nagyon ott kéne lenni a toppon. Hát ezt lássátok, mennyire volt toppos. Krisztánkat ki kell hívni, megkóstolja. Hát ha kijön. Fiam! Biztos megkóstolja. Ő szeret a somlóit. Én is szeretem. Én nem. Mégis megeszed, amikor csinálom. Hát az házi, az más. Na. Így nézünk ki. Jó. Amúgy. Azt ugye tudjátok, hogy a képeken ez nem igazi piskóta, hanem ez összekockázott szivacs. Jó, mondod. Hát ezt úgy szokták csinálni. Meg a sült csirkecombot is nem sütik meg, hanem lekenik olyan mázakkal. Ezt tudja, ezek ilyen technikai csalások. De amit mi megcsinálunk, az való igazi. Na, tehát amúgy ez így néz ki. Na most ezt meg kéne kóstolni. Az a baj, hogy én megkóstolnám, mert az lenne az igazi vélemény, amit én mondok nektek. Viszont én most diétán vagyok, úgyhogy egy keveset fogok belőle megkóstolni. A habnak nem olyan íze van, mint a tejszínhabnak, hasonló, de nem. És akkor nézzük így a rétegeket. Így együtt, közösen. Amúgy nem rossz így egybe. Tudjátok, a Pennyben lehet venni az a, nem tudom milyen fajta puding, ilyen csoki puding, és ilyen hab van a tetején, olyan amúgy az íze. Krisztiánka, nem kóstolnád meg? Kóstolom, fiam. Én is megkóstolhatom. Gyere! Somlói. Úgyis megcsinálom nektek a többit is, ma azért nem fogom Csak kidobni. nekem hab nélkül. Figyelj! Ilyen 10-ből 6-ot megér. Kóstold meg, és mondd meg, hogy szerinted 10-ből Ez a hanyas. tiszta tinta. Nem baj, rolzolt egész nap, ma vasárnap van. Rógeres pólóba. Na Liza, 10-ből hanyas? Na, 10/100. Az igen. 1000. de meg kóstoltad a piskótát is, mert csak habot láttam, hogy eszel. Na, úgy fogod, így kóstold már meg így. Hát a piskótát is éreztem. Na már. így. Kap be, ham. Jó. Jó? Na, akkor azért kóstoljuk Tíz már, meg vagy Krisztián is kóstolja meg. Ha szereti, ha nem meg kell. Hát én nem szeretem az ilyet.
Kifejezetten nekem a somlóit, én amúgy úgy utálom. Hát én mindig megmondom nektek a valósi dolgokat. Én ezt ajánlani nem annyira ajánlom nektek. Inkább szerintem készítsétek el ti is házilag. Ez egy gyors megoldás. Ehető, nem mondanám rá azt, hogy ehetetlen, meg nagyon rossz, meg nagyon brutál, nem jó. Meg lehet enni. Én mondom, én a valós értéket mondom, a házihoz mérve egy 10 per, hát 5, hát egy 6-ot, egy szűk 6-ot adok neki, mert ezek a krémek amúgy finomak, a piskóta, meg láttátok, hogy mennyire nem állja meg a helyét piskótaképpen. Viszont meg lehet egyszer enni, de csak azt mondom nektek, hogy inkább próbáljátok ki a sajátotokat, csináljátok. Na, ez a videó az ennyi lett volna, úgyhogy ez a teszt ez inkább negatív irányba megy át. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ebben a videóban. Tartsatok velem legközelebb is, millió puszi mindenkinek. Sziasztok!